Aki azt hiszi, hogy az irodalom irodalom, az hülye. Világos. Ez a könyv nem könyv. Íme. A sorsod hátizsákjában őrzöd az emlékedet, s életedben ezt a súlyt már mindig cipeled. Ma reggel kedvem volt énekelni, és énekeltem egész délelőtt. Énekeltem és mosakodtam. Énekeltem és vertem a párnát. Énekeltem és papírt fűztem az írógépbe. Nem ment az írás. Gyötörni kezdett, hogy miért nem tudtam élni eddig. Miért jöttem zavarba, ha telefonálni kellett? Miért féltem, hogy a manikűrös lányok kinevetnek? Miért szégyellem repedezett ujjaimat? Miért hallgatok estéken át a barátaim között? Mi ez a görcs, ez a gombóc, ami elviselhetetlen? Ami miatt szájhúzva hívnak a barátok magukkal? Könnyen elronthatom a hangulatot. Miért nem maradt mellettem senki? Hát igen. Hát igen. Elviselhetetlen vagyok. Mire ideértem, hol volt már a jó kedv, az éneklés? Minek ez az egész? Vertem a gépet. Mit tudok még valakinek is mondani? És ekkor egyszerre megértettem, hogy ami én vagyok, ez a csupa félelem, csupa gátlás, a megalázottak, a kiszolgáltatottak ismertető jegye. S hogy többen vagyunk ilyen jeggyel szomorítottak a földön, mint ahányan éheznek, vagy mint ahányan belehalnak. Itt vagyunk mi, gyengék és kiszolgáltatottak, öröklött nyavajáinkkal, a történelem mocskos új nyomaival. Én a szabadságot cafatonként tépem ki magamnak. Semmim sincs, ami eleve adott. Szülőföldet, hazát, mindent magamnak kellett megszereznem, míg más beleszületett. És minden pillanatomat, a jó szót, amiért leülök a parkban a padra, és megcsodálom a ronda kézi munkákat. A bögre vizet, amire rászolgáltam gyimes középlokon. A barátaimat, mindent, mindent. És minden nap újra meg újra mindent ki kell csikarnom. Nincs, aki segíthetne. Ne is segítsen. Konok vagyok. Csak teszem magam, hogy nem bírom. Mindig csak majdnem esek össze, aztán újból és újból. Ó, de hiába. Látják a védtelenséget szemeden, hallják hangodon, látják zavarodon, esett mozdulataidon. Tudják, hova üssenek. Minden előző ütés cinkosuk. Visszavágnak. Miért hagyod magad? Miért hagyod magad kiszolgáltatottak menete gyűrű a föld körül? Védd magad földdel. Védd magad magaddal. Védd magad kicsikart szabadságoddal. Védd magad szerelemmel. Ez a könyv nem könyv. Egyetlen lehetőségem immár, hogy szabadságom megteremtsem, s minden ízét megízleljem. Ebben a könyvben tehát mindenkit szembeköpök, aki csak megalázott, az élettől eltanácsolt, sajnált, ellökött, becsapott. Ez a könyv egyetlen nagy szembeköpés mindazokért, akiket valaha is megaláztak, és megaláznak. És aki azt mondja, hogy van fontosabb ennél, az nem tudja, hogy az irodalom nem irodalom. Az tehát hülye.